Nos, hát üdvözlöm a kedves nézőket. Mai játékunk a Legend of Zelda The Breath of the Wild. Úgyhogy vágjunk is bele. Csak hogy jó legyen. Controllerrel, PC-n, magyar felirattal. Ugyebár Wii U Pro vezérlőt emulálunk jelenleg. És miért nincs hangom? Ja, nem kapcsoltam be ezt a vackot. És persze, hogy a fókusz elmegy, találd meg magad. Vacak. Úgy. És ha itt hagytuk abba legutóbb. Még nem kapcsoltam ki az halhatatlanságot, úgyhogy egyelőre úgy fogunk továbbra is játszani. Még szokom az irányítást, úgymond. Nézzük a sztorit. Minden jó legyen. Na és akkor itt hagytuk legutóbb abba. Az öreg adott nekünk egy feladatot. És van. Na, beszélgetünk, vagy még mindig duzzogsz, hogy az elején elzavartalak? Nagyon nézzük, ő is néz. Látod ott azt a szerkezetet? Azt a még furcsa fénnyel világít? Pontosan abban a pillanatban kezdett ízleni, ahogy ezek a tornyok felemelkedtek a földről. Elnézést, hogy így kicsit hozzáadok majd szöveget. Szerintem úgy jobban hangzik. Nyilván gépi magyarítás. Ma utána néztem annak így, mielőtt a felvételt indítottam, hogy miként lehetne mondjuk rendbe rakni ezt a magyar nyelvet, úgyhogy lehet, hogy poénból majd fogok vele foglalkozni, nem mintha tudnák angolul, de hát föltaláltak a szótárt, föltaláltak a Google fordítót, ami jobb, mint egy Deep Learn gépi magyarítás, és ugyebár az eredeti fájlok, ami az angol nyelv, az megvan. A mellé épül be ez a magyarítás, így össze lehet fésülni a kettőt, ami nem kis munka, de lehet, hogy még végig se visszük a játékot, mire eljutok odáig, hogy akkor értelmesebb szöveget kapunk. Azt hinné, hogy egy ilyen helyen valamiféle kincs lehet, nem igaz? Ugyebár ezzel utal arra, hogy szeretné, hogy onnan hozzunk egy kincset neki. A kincs a siklóernyős. Tisztességes csere, azt hiszem. Azaz hozzuk neki a kincset, és nekünk adja a siklóernyőjét. Oké. Más beszélgetés. Menjünk oda és hozzuk el, ami benne van kincs. És én, ő. És azt akarod, hogy ki vagyok? Hát, csak egy öreg ember vagyok, aki sokáig barangolt ezen a földön. Na hát végre, akkor elkezdünk beszélgetni végre. Tovább hozd el a kincset, amit abban a szentében látsz. Jó, mert nem hajlandó akkor többet mondani. Itt van előttünk egy kis víz, és ki tudjuk kerülni. Sőt, abba az irányba meg kell kerülnünk az egészet. Ez az első feladatunk arra, hogy oda bemenjünk. Ott látok meg enemiket, úgyhogy először őket gyepáljuk meg. Például Leila itt van most mellettem, pont kamera távon kívül. És nézi a sütimet az asztalon. Ő nagyon szeretné megkaparintani a sütimet. Ezt itt. Ez csokis piskóta tekercs. Úgyhogy nem azért jön most ide, hogy hízelegjen, nem. Ő észrevette, hogy kaja után ott van neki egy kis nasi. Persze nem igaz, hogy neki. Na, akkor melyikkel is támadunk távra? Nem ezzel. Bokolandzsa ad vissza. Nagyon komoly támadást hajtunk végre. Ágám. Oké. Kicsit följjem. Első előttünk alig hagyjál már.
Meg mindig nem. Ezért nem szeretem a kontrolleres irányítást. Na, azt talált. Bele is halt, egyből azért tűnt el. A haverjai nem. De ott van fent egy mágus. Azzal, ezzel? Ezzel zoomolunk be. Ja nem, az ott egy láda, kérem szépen, amit ki kell nyitnunk, és ezek nagyon örülnek neki. Így oda tudunk menni, és meg tudjuk őket lopakodtatni. Amúgy itt van mellettünk a lezuhanási rész. Ha ezekkel végeztünk, akkor megcsekkoljuk, hogy én működik el. Talán így. És kikerül, vágon? Kapta halt. Meg azok a kavicsok, hogy ide dobáljátok. Őt nyilasztok itt nekem. Nem baj, lesz belőle egy kis lőszer pluszba. Az headshot volt. A javából, az meg a halt. Perf. Oké, sérült a bóvunk. És ki is nyírtad a hely. Föl lehet venni most már, hogy a környezőeket lezúztuk. És a nyílvesszőket össze tudjuk szedegetni. Lesz egy csomó nyilunk, és ahogy látom, amúgy az se fogy. Most arra, hogy itt tanulgatjuk a dolgokat, szerintem teljesen jó. Nincs több közelharci fegyverre módunk. Nem baj. Nyilvesszőket összeszedjük. Bóf kell, mert ugyebár ez mindjárt tönkre megy. Azt kérte, hogy sérült, és akkor elviekben ott fönn nincs semmi, mert a pistike leesett onnan. Ami nem egy hátrány. Van még egy íj. Itt tudunk kaját gyártani. Hoppá, hoppá, lehet tüzes nyilvesszünk. Itt az előtt nyíl. Aha. Mi van, ha közel állunk a tűzhöz? És ezt kilőjük. Semmi. Már bamba voltam, rossz helyre lőttem. Fölmászunk szépen. Utazók kardja. Nagyon gyakori kard, amely gyakran az utazókkal tartanak kis vadállatok kivédésére, blablabla. Készlete megtelt. Hát az nem tudjuk kivenni. Így ő tönkre megy mindjárt. Még itt meg koppon vagyunk, és azt nézem. Jelvel támadgatunk, de... Rossz gomb. Ugyebár mindig azt akarom lenyomni, amit kell, az azt tudom, hogy a fejembe, hogy egy Xbox kar van a kezembe, és azt látom kiírva, hogy A, és akkor megnyomom az A-t, közben az itt ugyebár a B. Hogy... Igen... Eldobtuk. És felvesszük innen a kincset. Egy kettő ilyenünk is van már. Úgy. És akkor oda át kéne jutnunk. Amit megtehetnünk úgy, hogy átúszunk, de... Link meg az úszás, az két külön kutya. És simán megkerüljük itt a dolgokat. És körbe megyünk. Ugyebár ezt a mini tábort leszámoltuk. A B-vel, ami amúgy az A, futunk. Csak hogy szép legyen és jó, és itt is van egy ilyen ancient csomó. Nyomatunk le egy keresést, és meg is találtuk a fogaskereket a lősi cuccból. Ezeket ajánlott gyűjtögetni, még nem tudom, hogy miért, mert annyira még nem haladtam előre a sztoriba a Switch-en.
De, ja. Ja, egy kis üdes balhét is beiktatunk, hogy legyen mit lekompilálnolni a rendszernek. Ugyebár, mint látszik, bal fönt időnként írkálja, hogy mit csinál. De az se baj. És akkor itt vannak ezek a cumók, amik majd jól fognak nekünk jönni, ha kijöttünk onnan. Meglátjátok miért. Kicsit úszunk. És a gondolatjelnek nevű vacak, azzal lemerülünk. Ja nem, előre gyorsul. Jó, fentén megvan. És még nem tudunk elsüllyedni. Link még bamba. De legalább ki tudtunk mászni, mert ha elfogy a staminánk, a csíkocska, akkor nagyon-nagyon gyorsan megfulladunk. Na nézzük. De jövünk, ezt aktiváljuk. Újabb odanyúlós tableti érintés, NFC-s fizetés. Igen. Megint kapjuk a shadereket. Regisztrálva a Travel Gate-t a térképen, ez egy utazási pont lett. Szépen kinyílik. Meg kell hagyni, amúgy látványos. Ahhoz képest, hogy ez egy cirka 4 meg 3, a 2017-es azt hiszem, azaz 7 éves játék, nem lehet panasz a technikai dolgaira. Szóval... szerintem jó. Igen. Ugyebár a mozgatásra reagálna, de hát nem Wii U kijelzőn játszunk, mert ugyebár itt az lenne a lényeg a Wii U-nak, hogy van egy... neked ki beteszi a lábát a szentébe, én vagyok Oman Au, írja Isten nevében, teljesítsd ezt a helyet. A mágneses próba. Csupa kaland és izgalom idáig az életünk. Úgyhogy első körünk ide vezet, mert ezeket kell kicseppenteni, hogy megtanuljuk a tudást. Ezáltal, ahogy az első toronynál is megkaptuk a térképet, egy runa lepárlási móddal, mint amit ír is most a játék, simán megkapjuk a cuccokat. Szóval így az adat lefolyik, és lesz be egy csepp, ami a sikeres létünkre, azaz a tabunkra lepöttyen, így szépen, és onnantól kezdve tudjuk a tudást. Úgyhogy megkaptuk a harmadikat, a magneziszt, a mágnesességet. Manipuláljon fémtárgyakat mágnesességgel, ragadja meg a fémes tárgyakat a magneziszt rúnából áramló mágneses energia segítségével, ugyebár ez egy rúna. Mágneses csapdában tartott tárgyak lehetnek felemelt és szabadon mozgatottak. Most ilyen érdekes a magyar nyelven, de... ja. Használata... bal analóg. Analóg, gomb, button. Ugyebár próbáltam rákötni a... Zeldás switch kontrollert a... Főleg, ha nem csapom meg ezt a füléssel állandóan, bocsánat. Szóval próbáltam rákötni a gépre, gyönyörűen föl is ismeri, hogy egy Ori Switch Zelda kontroller, de nem mozog. Úgyhogy még meg kell néznem azt, hogy magába az emu-ba be tudom előni, hogy jó legyen. Ugyebár... ó... nem. Ilyen nyilvesszünk nem mondok, hát ezzel tudtuk aktiválni. Ilyenkor bejön, hogy mit lehet csinálni. Mágneses területen. Ezekkel lehet szórakozni. Aktivizáljuk, ha jobb analóggal lehet ezeket mozgatni. És ott fel is fedeztünk egy cumót. És akkor el lehet tolni, vissza lehet húzni.
és el lehet engedni. Megint aktiváljuk. Arrább toljuk. És így. Így már is ott van az utunk lemenni, amin átmegyünk a túloldalra. Ennek köszönhetően, voilà. Úgyhogy meg kell mondanom, hogy legendásan jók ezek a irányítási pontok a játékban. Lefele létrázni sose tudtam a játékokba. Elítés látszott, látványosan inkább leestem. És akkor ott lent... tükröződés itt meg sötét, úgyhogy nem látunk semmit. Ott is vannak dolgok, jó. Tehát jöttünk. És mindenki táncol. És hát ott látunk két jelet. Meg ott egy harmadik középen. Gondolom én, nem emlékszem már a játék ellen szakaszaira. Itt őt fölkapjuk. Közelebb húzzuk. Az a föl le. És azzal meg oda toljuk. Ja, hogy te elborulsz. Oké, hát akkor arra blattyogunk. Rá tudom dobni? Nem. Az ott egy gépecske, aki nem tetszik nekem. Leesett. Igen, közben ezek az akadások azért vannak, mert tölti befele a shadereket, amik a enemy támadásai. Csak nem akarok nagyon keresztülőbe lenni, hagyjál békén, vidéki. Na. Jó. Kapja hal. Kéne valami fegyver, mondjuk a bunkós. Nem fogsz engem itt támadni. Jó, meg is halt. Valószínűleg ez a robbanás is sértett volna, szóval ezentúl ki kell kerülni. Nem akartam még bántani egyébként. Jó. Akkor onnan szed ki. Sutty. Lerakjuk. Sőt. Szerintem ezeket át kell hozni ide. Hogy te veled. Így. Úgy csináltunk egy kis utat, hogy ne kell annyit ugrálni. Följebb emeljük, mert... ahogy, szép messzire eltoljuk. És itt átjövünk, ugyebár új hangrészt is generált a játék. Az ott egy. Azt elveszik onnan. Nagyon szélen álltam meg. Jöjjön. Úgy kitoljuk, amennyire lehet. Ó, mit látnak szemim? Ott egy ládika. Az a ládika kell. És tudom fölvenni. És gondolom a többi követ nem tudom piszkálni. Mert azok nem fémből lesznek valószínűleg. Jaja. Nem lehet rájuk aktivizálni. Viszont... nem is tudom tolni őket. Ott vissza. Próbálom kilogikálni, hogy hogy lehet megoldani a dolgokat, mert itt át lehet hozni cumókat. Bent valami, mintha lenne valami a vízbe. Nem jelez semmit, amit föl lehetne venni. Itt ugyebár a fényecske. És ha ezeket átlebegtetem. Úgy.
fölkapjuk. Hát ellen tudunk lögdösni, de édes kevés. Oda lerakjuk, mellé. Tehát föl. Kicsit előrébb, úgy. Na, úgy meg sok. Így. Így jó. És ha... erre felmászunk. Na, csak így nem tudjuk arra rakni. Ezt meg szerintem... aha, ki kell nyitni. Ahogy. Pedig nyitva marad. Ott van, amiért jöttünk. Ő egy istenség lesz, úgy emlékszem. Most nem piszkáljuk még. Körbenézünk. Engem ez a ládika izgat, hogy abban mi lehet. Lehet, hogy kettő ilyet kéne egymásra raknunk. De bár tudunk ezzel itt szórakozni. Na. Úgy. Igen, menj egy kicsit arra. Talját tudom mozgatni, vagy mindenképp kiszedi? Aha. Be fogunk borulni, az lesz a vége. Szerintem. Oda jó. És fel is tudunk mászni. És pont elérjük. Gyere csak ide. Nem hittem volna, hogy tényleg bénel a mágneses trükk ide. Ahogy. De bejött. Peace. Nézzük, mi van benne. Újabb komponens, mert hogy nem sima láda. Egy Traveler's Bow. Egy ilyenünk tört el. Na, hát már megérte a szenvedés, és más valami poén itt a vízbe. Vagy csak simán víz. Semmi. Ja. Hát az erre is, hogy olyan játék, mint egy Fallout, nem egy perc. És élvezed, hogy felfedezed a dolgokat és tanulgatod, nem rohansz végig rajta. Na nézzük. Repült minden szana szíja. Bebizonyosan, hogy rendelkezik egy igazi hős elszántságával. És itt mumifikálva. Én vagyok az Oma Neo, a próba verzió készítője. Nem a... üzék. Próbáké. Valázatos szerzetes vagyok, megárva hajlá Isten letese, elévet segítettem magad, nem tudtam végigolvasni. Érkezésedre az én kötelességem teljesült. És arra várt, hogy mi megjöjjünk. Hajlá Isten nevébe engedje meg, hogy megajánlékozom ezt az... ezzel az ajándékkal. Kem. Kérjük, fogadja ezt a szellemgömböt. Hű, ezeket is gyűjteni kell, várja. Egyből kompalénelve lett a dolog, és üdőre vesszük. Ha is a melkasunk tőle nehéz légzés. A bátorság szimbólum azoknak, akik leküzdötték a szentély kihívását. Az Istenő mosolyogjon rád.
The gardener smiles you for you. Azt hiszem, az volt az eredeti szövege. Oké. Okay. És ki is jöttünk magunktól. Na, de milyen kincset akar? Mert nem találtam kincset. Úgy tűnik, sikerült a kezedbe. A Spirit Orb. Szép munka. Látnak ki képesség? Ó, vagy talán csak valami hasonló, mondja az öreg. Ahogy öregszik az ember, egyre nehezebb lehet látni, hogy mi van a saját szem előtt, azonban az, ami egykor rejtve volt, gyakran kristálytiszta lesz. Hát ugyebár idősebben bölcsebbek leszünk, ez adott. Ez talán nem mindenkire igaz, ahó. Környünk megjelenés és ennek a szentének az ébredése mutat ránk. Mindez, de ezt kapcsoljuk a sikas szétot, hordod a csípőm. A sütlernyőre nem megyünk még rá, mert nem vagyunk ekkora pónik, hallgassuk a lort. Elég sok idő telt el azóta, hogy láttam sikas létet. Az azért vágod, az öreg tud valamit. Régességen egy rendkívül fejlett törzs lakta ezt a sejkák ellen a vidéken. Oké. Okay. Bölcsességük hatalmas ereje újra és újra megmentette ezt a királyságot. De az ősi technológiák már régen eltűnt, legalábbis így mondják. Érdekes azonban belegondolni, hogyan értett túl valami ilyen Schmidt ezúttal egy szentélybe rejtve. Ezek a szentélyek számos helyen rejtőznek ezen a földön. Szerintem egyedül ezen a fensikon van még legalább három. Add le nekem a kincset az összes szentélyből, és odaadom neked a siklóernyőt. Szóval most több kell? Azt mondtam, kincs, de soha nem mondtam azt, hogy egy kincs lesz. Igaz? Akár egy kincs vagy négy, mi a különbség egy hozzád hasonló fiatal szerző számára, vagy kalandor inkább? Mivel nagy lelkűnek érzem magam, megtanítok egy trükköt a szentélyek megtalálásához. Mindig a legjobb, ha felméri a területet magasról nézve körül. Lássuk itt. Mit szólnál, ha újra feljutnak a torony tetejére? Viccelsz vagy rendben? Rendben, menjünk föl. Csodom a lelkesedésed, de rendben meg, hogy megtanít csak valami más, amiatt elmész. Vesse egy pillantást a térképre az ön sikas létjén. Látod azokat a kék ikonokat? Fel kell ismerni a barlangot, ahol felébredt, a szentét, ahonnan jött, és a tornyot. Igen. Azonnal elutazhat ezekre a helyekre, bármelyikre a sikas lét adat. Megtanította most nekünk a játék azt, hogy működik a fast travel. Vagy régen hallottam, nem tudom, hogy valójában működik-e. Igen, ez meglett. Beszélgessünk. Próbáljunk fölmenni. Biztos sokat tudsz. Oho. Ha ön is olyan régóta van a közelben, mint én, felvesz egy vagy kettőt, azaz rájössz egy-két dologra, folytasd, miért ne próbálnád ki. Jó, hát ez ugye ennyit akar mondani, többet nem. Elindul oda. Mi meg fölteleportálunk akkor oda. Utazás. Jó. Vicces, mert szerintem én anno oda mindig elsétáltam. Nem foglalkoztam ezzel a teleport dologgal. És ő már ott van. Vágod? Nem egy kicsit krumpli. Most tényleg. Ha megnézed, ő már itt volt. Közben mi még csak ide teleportáltunk, akkor hogy jött ide ilyen gyorsan? De most megtanít valamit, amivel anno a Wii-n sokat szenvedtem, mármint a Switch-em. Meglepődtem, hogy ennyi időbe telt, hogy utolérjen egy ilyen öreg embert, mint én. Ott sikerült. Adja meg az öreg embernek a titkait. Akkor most azt akarom, hogy csatlakozz hozzám, hogy ezt kilátóként használ. Szentélyek keresésére. Tudtál-e a hatályám a tier sikas lét?
Jó. Hát itt a hatája lenne ugyebár egy más, azaz itt a sikaslét, gondolom, hogy tudod-e használni a sikaslétet. Nézzen át rajta, és ragaszthat egy gombos tűt bárhova a térképen, ahol meg szeretné jelölni. Ugyebár ez van avval, hogyha nem a guggolást, hanem a másik gombot nyomjuk le, a jobb analógot, és akkor bejön az a zoomos dolog, amit mondtam. Itt is mondja, az, majd helyezzünk el B-vel egy tűt. Ami A, amúgy. Repok a tiéd térkép hivatkozási pontként szolgálhatnak utazásért, csak szúrjon le egy gombos tűt bárhova, ahol érdekli, az. Jelöljünk meg bármit, és akkor csináljuk. Tapasztalat, bölcsesség, ösztön, nevezd, aminek akarod, és csak akkor higgy, ha kérlek. Ha úgy érzi hajlam, most van, hát úgy gondolod, akkor nézd meg, próbáljuk ki, amit mond. Ugyebár mi annál voltunk ott lent. A másik ott verít velünk szembe, úgyhogy oda tudunk nézni, és csat, meg is jelent a mapom, amit nem láttok tőlem, de leraktunk egy jelölőt, és négyfajta jelölőt tudunk lerakni, egy ajánlott körbevizslatni, az ott egy torony, ó, megvan, megkeressük a többit, ugyebár itt vagyunk a szélen, úgyhogy arrafele mindjárt lenézünk, hogy milyen mély. Akkor a területet elnézve ott is látok egyet, ne potyogjunk le, simán le lehet esni, volt, hogy úgy haltam meg, hogy arra lenéztem. Szerintem az is egy olyan, kettő. Egy-kettő. Ott van egy mögöttünk, az három, és kell még egynek lennie. Úgyhogy kukucskáljunk, valószínűleg kiveri a szememet, ott már tisikítva látjátok, hogy ott is van szembe. Az ott. És mindegyik mást kér. Ott már, mint látjátok, mintha hó lenne. Azaz ott hideg van. Jó, leraktuk a három jelölőt. Akkor most tudunk beszélgetni. Gondolom, van a szentélyek megtalásával? Jó. Továbbra is szerintem megszerint a szükséges erőfeszítéseket kell tennie, nem fogom egyszerűen odaadni. Jó, hát most az a feladatunk, hogy a három helyre elmenjünk. Mint oda föl, oda szembe, és oda le. Az oda le a legegyszerűbb szerintem, mert az van a legközelebb. És hát alapból, ha itt leesünk, meghalunk. Most megnézzük, mentünk egyet a megment üzemmóddal. Ami meg lett takarítva, és le lett mentve. És megnézzük, hogy zuhanunk le. Lacs. Na hát ebbe többszörösen haltunk volna bele. Gármond miatt most nem haltunk bele. De legalább megkímélek titeket azzal, hogy oda úszunk, oda futunk, és ugye sok idő. Úgyhogy arra fele kell mennünk. Azon gondolkodok, hogy azok közelebb vannak-e, de ezek szerint nem. Oblinkák halottak, onnan jöttünk. És ha megnézzük a mapot, akkor láthatjuk is, hogy leraktuk a jelölőket oda, oda és oda. Hát ez volt a legközelebb, nem ezt megcsináltunk, bocsánat. Hú, ide, akkor ehhez megyünk a keleti apátsághoz. És a Hélia hegyet meg vagy megmásszuk, hogy itt mellette kell elmenni valahogy, és akkor ide át. Igen, azt hiszem. Jó. Hát akkor a mai részben még szerintem belefér, hogy azt ott felfedezzük. Közben kapjuk itt ezzel a kompanylőnöket, hogy akkor betörtenek dolgok. És hát itt ilyen egy kis balhé. Előtte ezt itt kinyitjuk. Mert itt vannak olyanok, akik élnek. Ősi tavasz. Oké. Okay. Amúgy ez inkább rugó szeretne lenni, mint spring, egy ősi rugó. Ősi gépekben használt rugó írja is. Elég könnyű és lebegő az, hogy a vízen lebegjen, és nem számít hányszor van összenyomva, soha nem veszíti a feszültséget. Ugyebár ezek az ősi szerszkezetek, úgy látom, hogy amúgy
alkatrészre pusztíthatatlanok. Itt jön az, hogy okosan, mert valami itt lesz, ha jól emlékszem. Keresünk, csavar lett belőle. Igen. Na, tessék, ez aktiválta is magát. Kösz szépen. Igen, itt közben a támadás miatt belaggolunk. Megint csak, hát többszörösen meghaltunk volna. Tudja, hogy itt vagyunk, de nem tud megtámadni még. Oké, engedd el. Csak hogy jó legyen. És ez egy. És ezt csak úgy megcsapkodni nem tudjuk, szóval... Ehhez szerintem a mágneses erőnket kéne használni. Ha jól emlékszem. Az is lehet, hogy nem. Jó, legalább eldobtuk a fegyvert, amelyet velünk be volt. Oké. Jó. Arra akarok rájönni, hogy hogy tudjuk megtámadni, mert... Elfutni nem tudunk előle. Az majdnem eltalált. Aztán mindjárt leáll. Nem talál minket. Ha lopakodunk. Hát nem nagyon sérült. Ne lássál. Ez sem nagyon hagyja meg. Jó, gondol, valamivel le lehet győzni, nem csak itt támadgatni, ugyebár sokkal erősebb jelenleg, mint mi. De lehet, hogy csak simán ki kell játszani, hogy ő itt létezik, és nem foglalkozni vele jelenleg. Mert egy bokobót eltörtünk rajta, és ennyit ért. Alig ment le a HP-jából. Elfáradtál, ne szórakozz már velem. Ahogy. Jó, szégyen a futás, de haszontalan. Bár itt most lehet, hogy hasznos volt. És a Jabai szentélynél vagyunk, újra ment a játék. Bemászunk. És azt hiszem, hogy pont nincs benne senki. Jaja, úgyhogy ott el kellett futnunk, mert még kicsik vagyunk. Úgyhogy ne kezdjetek harcba még az ilyen nagy dögökkel, mert konkrétan nem mész ellenük semmire. Cserébe le tudunk ide most menni. És ennyi volt az animáció. És akkor menjünk le. Itt ki is jöttünk. Neked, aki beteszi a lábát ebbe a szentélybe, Jibain Istenő nevébe felejem ezt a próbatételt. Bombaper. Na, ez lesz a robbantós játékunk.
Meg kell tanulnunk robbantani. Ezzel még nem tudunk mit kezdeni. Úgyhogy kell először a tudás. Azt becsorjuk. Csak hogy négy szemice legyen. Oké. Runa lepárlása. Animáció megint csak, hogy lecsöppem. Nyilván milyen animációt töltött be a játék, úgyhogy nem kell neki újra. Így tökéletesen végig tudott futni. És meg is lett hozzá. A robbanás erejét ki lehet használni kár szörnyek vagy tárgyak pusztítására. Léteznek kerekek és kockabombák is, ezért használd azt, amelyik a legjobban illik a helyzethez. Érdekes, hogy ezek most milyenek lesznek, mert azt hiszem ezzel már meg tudjuk sebezni a pistikét. A rúna váltás fönt, kapcsolók jobb oldali. Igen, kerek vagy kockát hagyjuk a kereken, mert ott is látok valamit. Ezzel meg mindig nem tudunk így mit kezdeni, de ha bekérjük a rúnát, ja, hogy ezt kiszedi. Oké. Ó, elhajítjuk. Elvesszük. Nem jó. Ide lerakjuk. Akkor jobb oldalival, nem bal oldalival, bó. Le kellett történni a cuccnak, és idő még. Újat tudunk ebből használni, de akkor ezek szerint ebből infinit van, ha jól látom. Hogy ezt itt föl tudjuk venni. Nem? Ide is lerakunk egyet. A robbanási animációnk már megvan, úgyhogy... Itt mi lesz? Éppen lerakjuk oda, és boom! Tikla volt nincs, és egyből itt egy kis loot. Add ide! Tududum. Még egy climber, hoppá hoppá, kétkeles kard és nagyon komoly. Lerakunk ide, és mi van, ha dobjuk? Azaz elhajítjuk oda. Sőt, nem. Hanem ezt választjuk ki. És kockát odahajítunk, és ez csak ennyit repül. Ó, így. Bom. Na, ez így jobbnak tűnik, mert a kocka nem gurul el. Most jönnek ezek a játékosok. Lerakjuk. Fel. Csináltunk helyet, és fel is robbantottuk magunkat. Ezt valószínűleg még mindig nem értük volna túl. Ilyen kis szinten. Egy elnézést a bénaságomért. Jó. És akkor azokat robbangatnak, jó? Ide kerekkel ezek szerint. Azt ide csak lerakom. Igen. Lőjük. F. Négyszer. Na hát így kell akkor ebben játszani. Megvárjuk, hogy kilövi magát. Ahogy. Wow. Na, abban az irányban az út most már megvan. És azt oda-vissza dobálja, most ez csak mutatja nekünk, hogy mi van, vagy azt is mondjuk el kell pusztítani. Vagy ott mondjuk mi repülünk át oda. Wow. Na hát élő golyók lettünk. Valószínűleg nem sebzett volna minket, szóval... Borostyán, megkövesed egy gyanta karamellszerű csillogású vele, ilyen a magyar nyelv. Ősidők óta nagyra értékelték díszítések, és kénműveség alkotó elemekként. Szóval kaptunk egy alapanyagot.
Most nem tudom, hogy ezt a golyót onnan kiszedjem, vagy... Na, erre nem hajlandó fölmászni. Tehát itt könnyen vissza tudunk futni. Oké, kész szedtük onnan. Tehát a magunkévá tettük ezt a cumót. Akkor gondolom át kell idehozni. Így adja magát a játék egyébként. Még nem egy bonyolult. Nem egy bonyi. Kérdés, hogy ezt oda kell átküldeni? Vagy hova? Mert itt is van ilyen jel. Oly. Hát ebben nem lehet mit kezdeni ott szerintem. Szerintem ezt oda kell átküldeni. Ja, hogy te bele sem ész. Jó. Megurulj le. Fokkadj meg. Lehet, hogy csak én megyek tévútra is. Nem kell ebben semmit se csinálni. Oké. Szép volt, Link. Megint. Jó, nem foglalkozunk vele tovább, meguntam. Fölösleges. Szerintem az nem kell neki. De nem látok innen olyat, hogy a túloldalra ez kéne neki valahova. Csak simán jelzi, hogy ilyen is létezik, vagy ha átváltunk mágnesességre, avval tudunk mit kezdeni vele? Nem. Itt a mágnesesség nem játszik. Úgyhogy lehet, hogy itt egy ordítotok már, hogy hú, hát mekkora időt kihagytam. De nem látom sem nyomát, sem értelmét, sem helyét annak, hogy azt, amit onnan kivettünk, az kell valahova. Szerintem most csak megmutatta, hogy ott át lehet repkedni. Bár, az is érdekes ott. De szerintem most csak a teteje annak, amiből kaptuk a tudást. Na mindegy, nézzük, mit mond. Lehet, hogy tényleg át kell ide legózni. Még egy tüdőrvágást kapunk. Leleményesekedem, hogy legyőzted ezt a próbát, egy hős ígéretére utal. Ízeleg. Éle Isten nevébe ezt a szellemgömböt ajándékozom neked. És megint tüdőből ki, sőt, gyomorból ki, és tüdőbe be. Öff. Kezdi megszokni, Link, mert már nem hisztizik rajta. A bátorság szimbóluma azoknak, akik leküldötték a szentély kihívásait, ott fönt már kettő is van belőle. Istennő mosolyogja rád, rád is. Munkája véget ért. Bevégeztetett. Oké. Nem csak szörnyek sebzésére használható ez a tudás. És így látványos, hogy itt van előttünk egy ilyen cumó. Csináltunk utat. Csak a kocka egy darabig a barátom lesz szerintem. Te ne éledjél fel. Te, mi vagy itt? Nem tudom, de egy csapásra meghaltál. Keshevin, kesse szárnya, vagy kíze. Nagyon rövid éles szörzet borítja, önmagában nem sok haszna van, de keverheti lényekkel. Valami hasznosat kész, tehát alapanyag.
Jó, megint rugó. Na, lőjé. Mondom, lőjé. Nem akarsz lőni? Akkor ne lőjél, akkor úgy támadlak meg, hogy alszasz. Aludjál le. Közben lent, megint csak kitakarom, látjátok a lórát, szépen telik. Szép halkam. Hát nem nagyon hatotta meg. És egyből rám támadt. Na ki jön még itt? Itt, csontik. Ezek is újak. Nem rakod magad össze, sicu van. Ide a kardot. Bokoblin kar, akkor egy bokoblin csontváz volt. Csontvázas karmai még azután is mozog, hogy itt leválasztják a testéről. Elég durva hátra rögzíteni, de csípésre megteszi, azaz tudsz vele csapkodni. Rég és törőként így gyorsan eltörik, és nincs több helyünk. Jó, hát ebben sincs sok gond, van egy csomó mindenünk. Most a láncsa lett a leggyengébb relatíve. A fákját nem dobjuk el, bár abból kettő is van. Hát akkor téged kidobunk, és egy kart magunkével teszünk, meg az agyart. Hogy ilyenkor ledobod. Nem tudja a világát, hogy hol van, simán támadott egyet. És ezt oda lopakodunk. Épp lassan. Lerakjuk. Még szörnyike. Na, ez itt egy nagyobb bumerang. Bokobo Bat. Bokoblin által készített ügyetlen ütő, ha egy ellenséges pajzsra lendíted, előfordult, hogy kiütheted a pajzsot az ellenség kezéből. Jó, szerintem még mindig kis piskóták vagyunk ahhoz, hogy ezt a dögöt legyőzzük, és nagyon úgy látszik, mintha egy toldalt el tudnánk menni. Utazó kardjából egyet kidobunk. Föl tudjuk venni ezt. Így, ne lövöldözzé nekem. És szerintem... átfutunk. Ahogy már nem látsz, gagyin vagy megrajzolva. Ide belát, de az nem baj. Átmászunk. Átlopakodunk. Sőt, nem is kell meg gomba, bár hangosak vagyunk. Na, aludjál, bástya. Jó, persze, vegyél észre. Ősi tavasz, az a drogó. Megint csak, add ide. Nem baj, szégyen a futás, de hasznos. Azon gondolkodok még, hogy a kerek az nem. Te köbb már ki. Ahogy, gratulálok.
Nekem meg nincsen ilyenünk. Keres, meg van őrülve. Nem ezt, hanem azt. Ha el se gurul, addig hagyjam. Hát, ez dobálhatnám órákig, nem döglik meg. Nem nagyon sebzi. Mindegy, ez a szentély megvan, és nekünk ez a lényeg. Ebben a vagánykocot hagylak a francba. Még egy csavar. Szépen összegyűjtjük itt a dolgokat. Ebben nincs senki? Dehogy nincs, ebben is egy csavar. Jó, és a következőnk, az itt van a hegy. Hát... innen néztük. Lábánál szerintem. Az a piros, a piros. Megpróbálunk még elfutni oda. És idáig el lehet, hallod, mekkora a hatótávú diény meg. Én nekem már el se látok odáig, ahol te vagy, de... te meg ellátsz. Csat! Csat! Szépen kapják halnak. Tegyük fel az alapanyagot. Szerencsére az alapanyagokkal nem kell csínyen bánnunk. Az van, innen följöhetnek hullák, azt hiszem. Jó, és... azt kapta. Meg nem is őt akartam megtámadni. Forró lábú béka. Gyors béka, amely víz közelében ugrál, főzze meg szörnyű részlekkel. Kifejtse sebességnövelő hatását. Na, ezt staminát ad. Szóval, az vagy, amit megeszel kategória. Tűnica, aki elrepült, az nem tudom mi, és ott, mint hal alszanának. De a pacik megvan mögöttem őrülve. Jaja, ott bizony alszanak. Úgyhogy kedvesek leszünk, és lerakunk egy ilyet. Csak szép csöndben, csak halkan, hogy senki meg ne hallja. Csat! Így is jó. Filóztam rajta, hogy felrobbantam a francba. A. Perf. És túlérte, vágod? Világát nem tudta, meghalt. Akkor csöndes támadásnak több értelme van. Na, támadjál már, bástya. Igen, velük vigyázni kell a méhecskékkel, de ebből is lehetett volna szivatni őket. És ha itt fölmászunk, akkor... Curser B. Honey. Az egyenesen a kaptárból származó méz tele van tápanyagokkal. Ennek étkezése való elkészítés ezekbe a tápanyagokban rejlő lehetőségeket, és kitartás, helyreálltó hatás biztosít. Megint csak staminát kapunk, azt hiszem. Úgy. Itt pedig van egy nyíl. Egy shield, meg egy másik. Közben beesteledett. Azzal nem történik semmi. Ezzel viszont annál inkább azon kívül, hogy mi is repültünk Kínáig. Egy alma. Ez mind a nyereségünk? Vagy minden mást felrobbantottunk? Dehogy ennyi a nyereség. Itt van egy csomó minden. Mak. Gyakran megtalálta a földön, a fák közelében. Mókusok imádják ezt a diót. Így előfordulhat, hogy versenyed van a táplálékkeresés közben, azaz, hogy harcolnunk kell, az egy más előtt megtalálunk, mint a mókusok előtt. Vagy hozzá egyet az étel, lesz, hogy dió ízestést kapjon. Nice. Mi van még itt? Semmi más, de van itt még. Ama. Lett még amánk. Nyilván ezeket meg tudjuk sütögetni, és közben hajnal van. Itt is van valami, egy nyilvessző. Jól elrepült a cumedli onnan. Akkor mi meg oda tartunk, oda fel. És eredetleg oda... úgy tudunk fölmenni... hogy sehogy. Még azt meg kell álmodnom, mert ott, látjátok, vannak sziklák.
amikre föl lehet mászni odáig, de szerintem a staminánk még rohadt kevés hozzá. Stamella Sharon, zöld gomba, ami a fák közelben nő az erdőben, tele van természetes energiával, főzzük meg, hogy felszabadítsa az állóképesség helyreállító tulajdonságot. Na hát akkor itt adja magát a játék arra, hogy ezekből főzzünk szerintem stamina port magunknak, ott is van hozzá egy sumó. Illetve itt bent az öreg. Itt alszik az öreg. Oké, okay, el tudjuk lopni az izét, cumó, fűszeres paprikákat elcsortuk. Na, egy könyv. Lehet tanulni naplókból, főzni meg egyebeket. Olvas. Ezen az elhagyatott fensíkon az egyetlen öröm, ami megnyugtat, a főzés. És ma túlszárnyaltam magam. Valójában megalkottam a tökéletes ételt. Én úgy hívom. Fűszeres hús és tengerparti sült. Ez a recept nem csak helyreállítja az egészséget, de melegen is tart, még ha havas hegyekben utazom is. Itt a recept arra, hogy kell havas területre menni. Az étel az oldalamon van, már nincs szükség erre a viszkésemre. Duplá, nem tudom, hogy engedhetem megtörténni, úgy tűnik elfelejtettem mérni egy nagyon fontos receptet. Úgy tudom, nyers húst és fűszeres borsot tartalmazott, azonban egyszerűen nem emlékszem, mit használtam még. A korom utolért. Sajnos ezen a magányos fensíkon csak saját tudásom és emlékezetem van, amire támaszkodhatok. Mégis, találnék valakit, aki ismeri a hiányzó tevőket, boldogan megjutalmazom a saját, a meleg dupla, az a cucc neve, az a dupla fűtés vagy melegség. Valószínűtlennek tűnik azonban, hogy egy ilyen csodatos kívánság valaha is teljesüljön. Jó, ennyi volt, amit olvasni kellett. Azt hiszem az öreget meg tudjuk csapkodni, de nem akarom bántani szegényt. Cserébe csak simán kifosztjuk a francba. Neki is van itt fákja, meg edényfedél. Hoppá, hoppá. Mi történt a pajzsunkkal? Azt nem mondta, hogy elpusztult. Fölébredtél, király vagy. Vesz. Kifut. És itt hagyta a favágó axet. Vágod? Mink van még itt? Ja, van olyanunk, akkor nem piszkáljuk. Minek? Na de a staminás cumót azt kitaláltuk. Ott rohan menekül, nem tudom miért. Van itt vasvilla, hú de szerettem poénni vele. Farmers pitchfork. Pitchfork az a vasvilla. Farmerek az gazdálkodó vasvillák. Gazdálkodóknak a vasvillája. Mezőgazdasági eszköz, amilyen hatékonyan gyűjti a szénát, elég könnyű ahhoz, hogy bárki használhassa, négy tüske nagyon éles. Így áll te át. Teja. Nincs helyünk, úgyhogy nem tudjuk fölvenni. Viszont azt hiszem, ül, mulathatod az időt a tűz mellett, de hogy meddig várjunk, nem várunk. Vagy megfogunk egy gombát, tart kézbe, és szakács. És így készül a leves. Meg is lett energetizáló gombanyás. Azonnal újra tölti a stamina vele egy részét, ennek az egyszerű gombás nyásnak színes megint is köszönhető vonzereje. Úgyhogy receptet kell kiválasztani. Mentsünk egyet, mert Murphy sose alszik, bár most mentett a játék, ahogy látom. És... ja, a receptet még nem tudok, vagy fene tudja. Hogy itt kell a naplóba keresgélni? Nem. Na mindegy. Vagy rossz menüben vagyok. Azaz. Ugrás, támadás. Ugrás, támadás.
Akció elrak. Szünet sikaslét, nyíli, dobt fegyver. Fókusz, róna. Szerintem azt a kettőt összecseréltem. Na mindegy. Lehetőségek az pedig más. Jó, hát akkor fogjunk meg. Mondjuk egy ilyet. Szakácskodás. Tört gomba. És ebből lett a gombanyás. Ennek az egyszerű gombás nyásnak színes megjelenés köszönhető a vonzereje. Mennyi szívet ad már? Négyet, úristen. Jó, lehet a jövőben, mikor már brutál, kemény, kitesített pistikék leszünk, nem fog semmit érni. De most még ér. Megfőzünk egy almát is. Kompót lett bele, vagy cefre. Párolt gyümölcs. Ez az édes étel úgy készült, hogy illetett gyümölcsöket halmozunk egy serpenyőbe, és párolt puhára. Jó, a... Helio Herb. Fogjunk egy paprikát, bár lehet, hogy ezt nem kéne megfőzni. Oh, hideg ellen 2,5 percig. Alacsony szintű hidegállásokat, ellenállásságot biztosít. Ezenkezd a várolt paprikának a fűszerességet megtörte a hó az édesebb íz érdekében. Vagy hő, bocsánat. Hmm. És mi van, ha ebből fogunk egyet? Meg ebből. És ezeket kombináljuk. Összeadódnak? Átbuktuk az idét, erős lett. Ez az étel szembeállítja a gyümölcs édességet a gabona, gomba ízével. Jó, hát nekünk most ezt kell. Ebből kettőt is beledobunk ide most. Remélem duplázzuk és nem csesztük el a 2,5 percet. Vagy nem is ez volt a 2,5 perc. Igen, ez most többet ad. Azonnal újra tölt a staminával egy részét, ennek az egyszerű gombanyásnak a színes mérsékletre van az ereje. Jó. Akkor vannak itt szomerlik dögivel. Te mi vagy? Enemy, le lehetett volna lőni. Na mindegy. Mert mint madár. Ó, sziasztok, bástyák! Ám? Ez. Az előben nincs annak, amit akartam. Te onnan látsz? Akkor pusztulj! Egy halt. Mondom, halt. Főleg, ha mondjuk megkapjuk, amit akarunk. Na, most akkor ebben csapkodlak le. Csat. Fölkelt. Akkor ezzel csaplak meg. Pef. Kapta halt, miért lendítettünk már rajta el. Jó, ő is halt. De nem látsz. Igen, animálunk egyet. Jó. Nem tudunk több ilyet fölvenni. Nem baj. Sír, még egy. Sült steak. Ő. Hogy gyújtsad fel a fegyvert. Egyből sült amalett bele, sült mag, bocsánat. Magunkat is fölgyújtjuk. Semmi gond. Mindjárt alszik.
tönkre is ment. Nem baj, de sűr dolgaink lettek. A facuccok tudnak égni. Oké. Itt van jön a gomba. És felvesszük. Csináltunk utat befele. Megkaptuk a pánit, de előbb ezt nyitja ki. Bombanyíl, egy köteg, 5 bombanyílból. Nyilak hegyétbe csomagot robbanóport becsapadáskor meggyullad, nagy károkat okozva mindenben, ami robbanás ér. Nice. Rajzolj ilyet, azaz céloz, és avval váltunk. Oké. Okay. Meg még itt van. Tumerli. És akkor menjünk oda, felvegyük át a kincsecskénket, ha már lett. Dobó láncsa. Speciális láncsa, aminek súlya kiváló dobófegyver, tökéletes kiegyensúlyozott, hogy egy átlagos láncsán a messzebbre dobható nagy távolságba képes menni. És téged itt kijelöllek. Gyere vissza. Átváltunk rád. Bőm. És ugye bár, mint látjátok, a beáltás véget nem fogy a nyíl se. Tehát lehet, hogy ebben a pistikét szemaszéjel tudnánk robbantgatni. Mert ma olyan messze van tőlünk. Vagy nem? Mindjárt kiderül. Ilyen ember itt az öregnek a sátra volt csak. Ő meg tényleg messze van már tőlünk. És ott vágja a fát ederrel. Na mindegy, nekünk oda kéne följutnunk. Oda. Amilyen első körben... valahogy át kéne oda jutni. Átlövök odáig? Pöf. Szépen kapja a halad, menekül is. Pöf. Fákat ki tudok dönteni ezzel a robbanó íjjal. Viszont nem arra dől, amerre én akarom, úgyhogy nem lett belőle szomó, vagy lehet, hogy itt kell kidönteni? Erre tudja. Na. Yeah. Meg is lett a átmenet. Mi ez alapulevél? Koroklevél. Ennek az óriás robosztus levélnek egyetlen lendítés elég erős széllökést keltett ahhoz, hogy lefújja a könnyű tárgyakat. Ezek néha leesnek a fáról, amikor kivágják őket. Nice. Hallod, öreg, segítek. Mentünk egyet. Mielőtt felrobbantjuk az öreget. Nézd így kell. Látod, látod? Így is lehet. Nem tetszett neki. Nem hordhatunk többet. Jó. Erre föl tudok mászni neki, hogy leesnénk. Ne, tolni akar, másszál rá. Mondj. Hol lett még egy? Nem lehet több ilyen levelünk. Oké. Okay. Akkor avval elvileg el tudjuk ezeket legyedni. Jó, marad ez az íj. Nem ezt akartam. De ez se rossz az almára. Nem ezt. Lándzsa, kard. Levél. Mi vagyunk az utolsó léghajlítok, vágon? Ide föl tudunk menni. És innen.
És le is szedtük a fáról a gyümölcsöt. Wow! Milyen vagányok vagyunk. Az meg túléli. Nem baj. Már vagánykodhatunk. Bokobokubat majd széttörjük valamelyik hülyének a fején. Oké. Okay. Itt is van cumó. És errefele, ó, robbantani való. Arra dobd el! Pef! Ott is van egy ládika. Hát kész veszélyek vagyunk-e. Na mi lett benne? Tűznyém. 5 tűznyémből álló kötek. Tűznyém becsapódáskor széttörnek, tárgyakat meggyújtanak a közvetlen közelebe, hihetetlen hatékonyak hideg dolgok ellen. Nice, szóval akkor már ebben is tudunk szórakozni. És úgy látom az első mászási pontunk. Arrafele nem akarunk leesni. Itt mögötte bújik valamit? Hát nem bújt sajnos semmi. Még lehetett volna bújás. Oké. Szerintem oda nem fogunk tudni felmászni. Ugrottunk egyet. Esélyünk nincs felmászni oda. És elfogyaszt, aminek lepottyanunk. Na, tehát fog kelleni majd nekünk a szerecske. Hogy ne ilyen rohadt gyorsan halljunk megfele. És van ott gomba, meg minden. Nice. Jóda, az elsőre szerintem föl tudunk mászni így is. Szépen. Már szakad rólunk a víz. Így. Azt az is lehet, hogy csak is simán fel tudunk mászni. Nem kell hozzá még a staminás löty. Mindjárt kiderül, mert itt most mindjárt lesz egy szinteltérés. Ugyebár bejjel van a szikla, ahogy látom. És akkor sokkal többet szokott levenni magából. Rushroom. Egy gomba, amely szinte bárhol nő, de a mennyezet és a puszta sziklákat kedvez, föld meg evésed, hogy átmentek növelje a mozgássebességet. Na, stamina növelő hatása van ennek a gombának. Oké. Okay. Aha, és szerintem pont az lesz a csalás, hogy oda föl tudunk menni meg oda, és onnan majd legfölülre már nem fogunk tudni menni. De majd mindjárt kiderül. Most már itt fölmászok, bár látom már lassan másfél óránál járunk. Tehát izgalmas. Ez a baj ezekkel a játékokkal, hogy izgalmasak. És mindig van valami, amivel tudsz szórakozni, mindig van valami extra. Szerintem itt mentünk egyen. Lepottyanunk, lehet, hogy nem akarunk újra fölmászni. Bár minél nehezebb a mászás, bár visszafele mász, dőlsz, meg jobban ível, meg ilyenek, akkor annál gyorsabban fogy a staminánk, mint látjátok. De ez így vagány. És azt hihetjük, hú, felem vagyunk, át fogunk érni, nem olyan biztos az. Szóval nagyon gyorsan meg tudunk makkanni. De úgy látom, most átértünk. Így is jó, rossz gombot nyomtam, szóval azért pottyantunk le, mert ugrott fel egyet. Most oda megpróbálunk felmászni. Most már nincs messze a cél, szóval akár meg föl is juthatunk ehhez a toronyhoz így. Oké. Okay.
Így. És akkor a következő ide föl. Mint látjátok, el is sokkal jobban vesz le, hogy simán függőlegesen mászunk fölfele. De az még csak alig jöttünk föl. De már elmentem, mint a fele. De úgy látom, fölérünk. Hova a daim szenté? És akkor, hogy legyen értelme a következő adásnak is majd, meg az azutáninak, úgyhogy annyit fogunk megcsinálni, ide lemegyünk. Aktivizáljuk a helyet, az kinyílik. Ez lesz a harmadik. Meg animáció van. És nem tudom, milyenk. És megnézzük, kinek a szentélybe jutunk be. Oké. Lehetne egy fémtárgyakkal az ellenségre dobálódni. Csak hogy négyszer legyen. Bűne. Neked ki, igen, Isten a neveme fel egy próbatétel. Ez a próbatétel, kérlek szépen titeket, lesz az időlassítás. Az egyetlen bajom vele semmi több, mint az, hogy még mindig kontrolleresen irányítjuk. Tökéletesen lehet játszani, nem mondom, hogy nem. Csak nekem, aki balfasz a kontrolleres vezérléshez, annak nem megy a célzás. Jó, pároljuk le a rúnát mentés előtt. Csöpp. Felítettség után csöpp. És megkapjuk a... stálist, másnéven állítsa le az idő áramlását egy objektum számára. Időben leállítja az objektumok tárolás közben kinetikus energiát, az a mozgás energiát, a tárolt energia hatni fog az objektumra, amikor az időáramlása folytatódik, a tárolt energia jó felhasználás lehet mozgás nagyobb tárgyakat is. Ó. Bár megállítjuk. Igen, ez időbe megy. Folytatódik, vagy bepörök? Folytatódik. Jó. Csak simán folytatódás van. Az meg ott jön lefele. Cool. Itt is ki kellett találni a világát, hogy hogy lehet ezt megállítani, hogy jó legyen. Mert mint látjátok, rá is igaz az idő megállítás. Ezt nem tudjuk befolyásolni, csak megáll. Öv. Gyert ki. Nincs elég időnk fölfutni, mi? De van, éppen hogy van, pont mögöttünk esett le. Ez itt Nice. Traveler Shield. Egy erős pajzsmely sok kalandor szeret, állati bőrből és erős fából készült, és legalkalmasabb a gyenge szörnyek vagy állatok elleni védekelésre. Készlet megtelt. Nem adja nekünk a játék. Kicseszünk vele. Ebből van három. Egyet kiválasztunk és eldobjuk. Fölvesszük a jobb shieldet. Meg is kaptuk. Jó. Hát csak burigassa magát. Miért tűnik úgy, mint itt lenne valami? Te mi a bánat vagy? Vaskalapács. Egy nagy vaskalapács eredetleg bányászathoz használtak, de meglehetősen jól működik fegyverként is. Igen, nincs helyünk. Én mindjárt csinálunk. Kit ne szeressünk. Hát a Bokobok klub. Kubot kidobjuk, mert bár erősebb, mint a Lanja, de a Lanja szerintem még bírja.
Kidobjuk ide. A vaskalapácsot felvettük. Időmegállítás rád. Kapod egy energiát. Ezáltal eltárolta a mozgási energiát. És tadá! Azaz kapott energiát, és az begyűjti. És tovább tudtunk jönni. Na, nagyon komoly. Akkor nem is vagyok annyira ellen ennek az időmegállításnak. Valamelyik ilyen tudás majd szivatni fog, mert a kontrolleres irányítás nekem ugyebár lutri. Pacaint mögöttem mászkál, és nem bír magával. Ja, hát elég gyorsan megszereztük itt a dolgokat. Oké, hősigéretére utal. Még mindig kis csirkék vagyunk, szóval... Elárulok egy titkot. Még nem találtunk falut. Még nem fejlődtünk. Még csak az alapokat hozzuk vissza, amit Zelda elvett tőlünk valószínűleg, vagy az a mágus, aki minket, Linket alvásra kárhoztatott, míg Zelda folyamatosan él, ugyebár, vagy csak élt, fene tudja. Illetve ennek a játéknak van egy RPG-s, fölülnézetes, poénos verzió, ami real RPG, az az nem körökre osztottan támadsz benne, hanem aktívan. Úgyhogy azt majd Switchen keresztül fogjuk tolni szerintem. Na, azon megy az Zelda kontroller. Társaim. Úgyhogy ez is megvan, és már csak egy feladatunk van. Azt ott elérni. Amihez ugyebár fel kell menni még itt a hegyem. A hegy mellett nem tudunk elmenni, mert ez itt kiesik ide, meg ide. Azért fel kell mászni, és el kell dzsalni a hegyen. De itt a hegyen hideg lesz szerintem. Itt. Úgyhogy érdekes kalandunk lesz. Mert itt van a másik Sumerli. Lehet, hogy az egészet meg kéne csak kerülni, azaz visszamenni. Erre. És akkor oda elmenni. Oda tudunk teleportálni, ahol feltámadtunk. Oda. Ja. Mentünk egyet. És hát, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Ha tetszett, ne felejtsétek el lájkolni, kérlek. Illetve, ha gondoljátok, írjátok meg kommentbe, hogy nektek mi a véleményetek itt a Zeldáról. Szerintem jó pofa játék. Angol nyelven, aki értenek, még jobb. Nekem így gagyi magyarítással egészen újra élvezetes, mert immelemmal jobban ki tudom hámozni a sztoriból, hogy merre, hogy a hány méter, de ez még a nagyon az eleje. Ugyebár most így az időket nézve körülbelül van benne 3 vagy 4 óránk, a Switchen nekem körülbelül 40 órán van benne. És már nem emlékszem rá, hogy ott hogy járok. 2. Tudom, hogy már találkoztam faluval. És meg ott is azt hiszem 7 vagy 8 éven van. Nagyon kicsi még. Úgyhogy remélem tetszik, és köszönöm, hogy itt voltatok. Találkozunk legközelebb. Addig is sziasztok!